Attila, ne haragudjál, élőben vagy. Mutasd, milyen jó cuccaid vannak. Jó megy a szekér. Kis olcsó orsó, kis olcsó botta. Így van. Laza X-ray. Laza X-ray. Reméljük, hogy legalább egy halat fogunk. Nem is olyan jó napunk lesz, mint a múltkor együtt, de ha fele olyan jó, akkor már örülök. Egy negyede is jó. Nem vagyunk tehetetlenek. Nem szabad. Meg kell becsülni, amit a hazai vizek adnak. Így van. Meg nem szidnék a vizet, hanem megismerni. Olyan, mint egy nő. Meg kell ismerni. Milyen? Helyén kell tudni kezelni. Ugye? Így van már. Nem is szágódunk ezen a vizen. Totyogunk, rotyogunk itt lassacskán. Nem akarjuk megszabadni a halat, malmát. Nem szabad. Az nekünk is jó, hogy nyugodtak. Így van. Nyugodtabb, puszi a urokban. És milyen csalékat fogsz ma használni? Nagy foxokat, szevicgéreket, miket? 4 csalikkal próbálkozom, illetve arra gondoltam, hogy gumiangolnát is próbálom. Gumiangolna, az lesz a tuti, most ne plénezzünk itt, hanem gumiangolnázzunk. Gumihalat és gumiangolnát is. Sziasztok!